nem szabad elbújni, elmenekülni, és nem szabad szó nélkül hagyni a sérelmeinket. Mi vagyunk az itteni magyar ügyek gazdái, viszont a magyar érdekeket Kárpátalján küzdelem nélkül nem lehet megvédeni. Ehhez a küzdelemhez bátorságra van szükség, és a KMKS azzal, hogy olyanokkal vállalta fel a konfliktust, mint az SBU, a helyi hatalmi elit, különféle üzleti körök, a vízum, a kettős állampolgárság, Aranybánya, szlatinai kitelepítés, ukrán szélsőségesekkel. Ez mutatja, hogy a KMKS megfelel a saját önképének, és ilyen állapotban, ilyen kondíciókkal talán esélye is van arra, hogy a következő megmérettetésen, ami az októberi parlamenti választások lesznek, képes lesz a magyarság túlélése irányába mutató eredményt produkálni. Magyaroknak meg kell mutatni, hogy a mesterségesen lerontott esélyek mellett is tudnak megfelelően szavazni, visszatudják az öntudatukkal és az összetartásokkal hozni az esélyt arra, hogy mégiscsak legyenek igaz magyarok az ukrán parlamentben. Mindenkinek meg kell vívni az adott helyhez és időhöz illő szabadságharcot. Én nyugodt lelkiismerettel azt tudnám témaként az itteni magyarok figyelmébe ajánlani, hogy miről van szó, hogy most vagy soha, hogy a legközelebbi választásokon vissza kellene szerezni a magyarság parlamenti képviseletét, és ezen az embert próbáló teszten kellene jól szerepelnünk. Inkább azon múlik a parlamenti képviselet, hogy a magyarok visszatérnek-e a régi időkhöz, amikor még magyarra szavaztak, és elhagyják a mostani nemzeti öngyilkos gyakorlatot, amit a legutóbbi 2 helyhatósági választáson mutattak, hogy nagyjából annyian szavaztak ukrán pártra, mint magyarra. Nagyon fontos az, hogy a régi normális választói viselkedést mutassák a magyarok. Vannak olyan közösségek, amelyek a hivatásukat maradéktalanul betöltötték. Szerintem a KMKS egy ilyen szervezet, amely rendkívül nehéz körülmények között, emberpróbáló, természeti, politikai és erkölcsi körülmények között is megőrizte eredeti hivatását, híven, becsülettel képviselte a kárpátaljai magyarokat. A vereckei emlékmű torzóban született meg, mert leállították az építkezést. 96-ban
megjelent ennek az emlékműnek az első két része, és aztán nagyon hosszan, több mint 10 éven keresztül a Vereckei emlékmű torzó volt. És ezáltal a honfoglaláson kívül emlékműve lett, jelzése lett a kárpátaljai magyarság állapotának ebben az országban. Hiszen jogalapja annak, hogy megtiltották az emlékmű felépítését, nem volt, de azért nem engedték. Így is zarándokhelyé vált. Elvették a magyar választókörzetet. Nem szabad elbújni, elmenekülni, és nem szabad szó nélkül hagyni a sérelmeinket. Ukrajnának végre meg kellene ejteni a civilizációs választását, egyértelműen a nyugati civilizációhoz kellene csatlakoznia. Ennek vannak olyan folyamányai, mint hogy Ukrajna közigazgatásában az agyonközpontosítás helyett végre hagyják lélegezni a régiókat, hagyjanak önálló kezdeményezést, tegyék lehetővé, hogyha egy régió, mondjuk Kárpátalja jobban dolgozik, jobban megszervezi magát, akkor jobban is élhessen. És ebbe az európai, ebbe a nyugati választásba természetesen az is beletartozik, hogy legyen jogállam, a korrupciót, ami most mindent megfojt csírájában, szorítsák vissza, keletkezzen ezáltal tér a magyaroknak is, akik kapják meg azokat a jogokat, amelyeket jobb helyen azoknak a kisebbségeknek egy ország megad, akik nem bevándoroltak, hanem akiket megörökölt. A magyaroknak meg kell mutatni, hogy a mesterségesen lerontott esélyek mellett is tudnak megfelelően szavazni, vissza tudják az öntudatukkal és az összetartásokkal hozni az esélyt arra, hogy mégiscsak legyenek igaz magyarok az ukrán parlamentben. A kárpátaljai magyarság lecsúszik, részben mert elnyomják, részben azért, mert a tartása, hite megrendült. Ezt a folyamatot kellene megfordítani egy megfelelő választási eredménnyel. Hogyha a most is durva, magyar ellenes és tiltott állami nyomásgyakorló eszközöket is felvonultató kampány ellenére a magyarság egységesen tud szavazni, akkor parlamenti mandátumot is szerzünk, és ez lehet egy olyan győzelem, amin megfordulhat a sorsunk, egy olyan pont, amitől kezdve a magyarság süllyedése megáll, és elkezdünk felkapaszkodni. Elvették a magyar választókörzetet.
nem szabad elbújni, elmenekülni, és nem szabad szó nélkül hagyni a sérelmeinket.